Békés Márta, hétfőn a hetes még nagy úr. Hétfőn még nagy úr a hetes, hatalma és félelmetes, mindenkit felír, aki rossz, mert hétfőn még minden tilos. Elbánik minden csibésszel, míg a barát sem kivétel, ablakot nyit, csak neki jár, táblát ő most ez a szabály. Ülni senki sem merészel, osztály vigyázt, hogy vezényel, jelenti a napocs időt, és hogy ki nem váltott cipőt, meg hogy ki hiányzik, s miért és hány fő. Aki tetten élt, titokban galacsin gyúr, hagy úr. Hétfőn a hetes még nagy úr. Kedden a hetes is már kedvesebb. Segíthetsz neki egy keveset. Ha egy kegyél cukrot kaphatott, tőle bárki tárhatott ablakot. Ám naplóhoz nem nyúl, csak barát, és még büszkén kihúzza magát. Ám későket nem ér felmenten, kedvesebb már a hetes kedden. Szerdán a hetes is már lustul, miénk a tábla krétástól, hatszor is lemossuk, mi magunk, dátumot ingyen írhatunk. Legyintünk, mikor fegyelmez, végül úgyis megkegyelmez, már nem olyan félelmetes. Lustul már szerdán a hetes. Csütörtökön a hetes is máshol, elmaradt házit valaki másról, ám ez alatt dolga lenne tenger, a hetes is valahol csak ember. Mi segítünk, ezeren mi nálunk, matricáját mindent megcsinálunk. Csak jelentése legyen gondja, mert kicsit csütörtök van, mondja. Pénteken a hetes is már fáradt, kicsit késett, ezért pihek párat, a szenvedéseim a véget értek, a hetesnek legszebb nap a péntek.